Pezsgőbontással indult az ünneplés a Rumorban. Rácz Jenő és kollégái együtt köszöntötték a Rumor első és a Kostesz megújuló csillagját. Elképesztően sok munkát tett mind a két csapat az éttermeinkbe. Ma este relax van. A standban a kocintás elején még ültek néhány asztalnál. A vendégek ezt egyáltalán nem bánták, hiszen az egycsillagos étterem vacsorájuk közben vált kétcsillagossá. Bocsánat? Nem baj. A séfszakma az hiú, tehát hogy az bárki bármit mond, tehát azért ez jól esik, na. De nem iszunk előre a medvebőről, azok nem mi vagyunk. Esztergomban élőben nézték az átadót, az utolsó pillanatban még össze is kacsintott a szervíz a konyhával. Meglett a 42 első csillagja. Jó döntés volt bistróból fine dining éttermet csinálni? Úgy néz ki, hogy igen. A Saltban 2 fogás között be is jelentették a vendégeknek, hogy megkapták a zöld csillagot is. Szervíz után kezdődött az ünneplés. A zöld vagy a piros? Nem lehet választani. Kiváló vendéglátást folytassunk, és a jövőnk is fontos. A tatai platánban is csak vacsora után volt idő kocintani, és örülni a 2 Michelin csillagnak. Ez megint egy olyan dolog, amire nem lehet felkészülni. Kora este a díjátadó előtt azonban még feszült volt a hangulat. 2022 óta most már nem csak Budapesten, hanem egész Magyarországon értékeli az éttermeket a Michelin Guide. Ma este kiderül, hogy ki kap, ki tarthat meg, illetve legrosszabb esetben ki veszíthet Michelin csillagot. Gyertek velem a budapesti gálára! Kezdésnek az összes olyan séfet a színpadra szólították, akinek étterme szerepel az új teljes Magyarországot bemutató kiadványban. Mizsei János lett az év fiatal séfje, ez a díj az új generációnak jár. A Mák séfje az újranyitás után egy másik úton indult el, nyár végén mutatta be a farmtól a tányérig koncepcióját, amelyben helyi alapanyagokat és termelőket helyez a középpontba. De hogy lehetett a Michelin ellenőrzés közben benne volt a levegőben hónapok óta az egész koncepciót lecserélni? Farm to table koncepcióra váltani, új menüt, szóval azért ehhez kellett tök. Kellett. Ahhoz, hogy ez egy kerek egész legyen, és fölérjen a csúcsra, ahhoz még kell beletenni munkát, de azt gondolom, hogy ez a díj ez pont ugyanarra volt jó, hogy nagyon jó úton vagyunk. Ezután a Bib Gourmand díjazottjai következtek. A Mór 24, az Anyukám mondta, a Kis Tücsök, a Macok Bistró, a Káza Kriszta és a Sparhelt. Az év szomeliéje Langó Tamás lett, a legjobb szervizdíját pedig az őri szentpéteri Pajta kapta. 4 zöld csillagot is kiosztottak az este, a Gréfölmajor és az Almalomb mellett, az Onyxot is díjazták. A korábban 2 csillagos budapesti étterem jelenleg alkotói közösségként működik, és folyamatosan mutatják be a kísérleti stádiumban lévő fogásokat az új menüről. A 4. zöld csillagot a már Michelin csillagos Salt Budapest kapta, ők szintén a fenntartható gasztronómiát hirdetik. Azon dolgozunk, hogy még többet meg tudjunk tenni ennek érdekében, hogy minél fenntarthatóbbak legyünk, és minél jobban példát tudjunk mutatni mindenki számára abban, hogy a vendéglátásban is tudni kell zöldnek lenni. Ha mindenki megteszi a legkisebb lépés is, amit meg tud tenni, akkor azzal már előrébb vagyunk. A másnapi sajtótájékoztatón lehetett kérdezni a Michelin nemzetközi igazgatójától és egy aktív ellenőrtől, ő nem mutathatta az arcát. Gwendal Pollandek mesterien tért ki a konkrét kérdésem elől, nevetett ő is meg én is. Nem akarta elárulni, hogy pontosan hány ellenőr hányszor és hány éttermet látogatott meg Magyarországon, mire kialakult a végleges lista. Sokszor azért fogalmaznak misztikusan, hogy titokban tartsák az ellenőröket és megőrizhessék függetlenségüket. Még 2020-ban Amsterdamban elmesélte nekem, hogy az egész világon minden étteremnek ugyanannak a kritériumnak kell megfelelnie. Számít az alapanyagok minősége, a főzési technikák mesteri alkalmazása, az ízek harmóniája és a séf személyisége. Ezen kívül fontos a tányérok tartalma és külleme, illetve az állandó minőség szinten tartása egész évben a teljes menün. A titkokról kérdeztem Jakab Zsófiát, a Magyar Turisztikai Ügynökség marketing és kommunikációs vezérigazgató helyettesét is. A turisztikai ügynökség ugyan stratégiai megállapodást kötött a francia étteremkalauzzal, de első számú szabály a szakmai függetlenség biztosítása volt. A turisztikai szempontból fontos együttműködés, és valójában teljes mértékben a Michelin dönt mindenről. Nem kapunk betekintést, nincsen információnk, azt sem tudjuk, hogy az inspektorok mikor járnak Magyarországon, azt sem tudjuk, hogy
hány éttermet néztek meg, mentek-e vissza, melyik területen voltak. Teljes hírzár van ilyenkor, tehát minden főpróbáról, mindenhonnan ki vagyunk ilyenkor mi tiltva. Érezhető volt a feszültség a csillagok bejelentése előtt. Barna Ádám, az Esztergomi 42 étterem és bárséfje nyitotta a sort. Arról beszél mindenki, hogy milyen nehéz jó szakembereket találni, és nekünk egy fantasztikus csapatunk van, aminek van egy magja, aki szinte az elejétől egybe van, és örülünk mindnyájan. Továbbra is Michelin csillagos Kaszás Kornél és a Bábel Budapest. Sárközi Ákos és a Borkonyha. Koppány Levente és a Kostesz. Tiago Szabarigó és az Essencia, illetve Tóth Szilárd és a Szalt Budapest. Michelin csillagot kapott Rácz Jenő gasztroszínház koncepciója, a Rumor is. Az utat megtalálni a Michelinben az a legnehezebb. Tehát megkapni a csillagot az elképesztően nehéz, de nem állunk meg, megyünk tovább, úgyhogy mindenképp szeretnénk magasabb szinten űzni a dolgokat. Ezután kiderült, 2 új kétcsillagos étterme van Magyarországnak. Pesti István, a platánséfje egyből dupla csillaggal indított. Ez nagyon ritka a Michelin történetében. Ez egy 7,5 éves munka, most itt tartunk ezzel. Úgyhogy ebben nagyon sok ember, nagyon sok munkája van benne, nagyon sok kitartás és küzdelem, de eljutottunk most valahol. Feszült figyelemmel várta a kihirdetés Szúró Szabina és Szél Tamás. Régóta a levegőben volt a stand második csillagja, ráadásul a csapat ezüstérmesként már óriási sikert ért el a Bocuse európai döntőjén Budapesten. Mennyit melóztatok ezért? A szakácsiskolában elkezdtünk dolgozni. Tehát gyakorlatilag hosszú évtizedek munkája van nyilván ebben benne. Minden nap, minden héten azon dolgozunk, hogy jobb legyen. Mi mindig a hibát keressük, ritkán foglalkozunk azzal valami jól, ha természetes. A Michelin igazgatója bejelentette, hogy folytatják a munkát Magyarországon. A Michelin továbbra is saját szabályzata szerint értékel. Egy ellenőr sosem megy vissza ugyanarra a helyre, és addig látogatják az éttermeket, ameddig nincs teljes egyetértés arról, hogy kinek adnak új csillagot, vagy kiket vesznek fel az ajánlott éttermek listájára. Csap ide! De örülök te. Tényleg? Nagyon. Mennyire? Nagyon. Áj, te! Ha tetszett ez a videó a Michelin gáláról, akkor kérlek kövesd a Norbert Ádám csatornámat, és legyünk haverok Instagramon is, ott is Norbert Ádám vagyok. Érdemes feliratkozni, mert hamarosan jövök egy következő gasztroportréval.